Gondoltunk, hogy néhány tippet adnánk azoknak, akik még nem voltak Sun Islanden, de tervezik, hogy jönnek, hogy egy picit segítsünk abban, hogy kellemesebb legyen a nyaralás, az itt töltött idő. Az első tipp, hogy béreljetek biciklit, ha pedig bérelnétek, akkor mindenféleképpen nagyon hamar intézzétek el. Mi 2 napig körülbelül nem béreltünk biciklit. Utána várni kellett volna, mert nem hozták vissza, nem volt éppen benn. Ezt mindenféleképpen az érkezés után röviddel el kell intézni, mert egyébként nem lesz bicikli, vagy nem olyan lesz, amilyet szeretnénk, hogy több fajta van, vannak gyerekbiciklik, van ilyen mountain bike jellegű, van ilyen city bike jellegű, ami picit kényelmesebb mosárral az elején. Úgyhogy ezt mielőbb intézzétek el. Ezen az első tipp. Ha túrára szeretnétek menni, vagy kirándulásra, akkor azt is mielőbb intézzétek el. Mi is jó pár napig nem mentünk sehova, és végül lemaradtunk a Sunset Fishing nevezetű kirándulásról, ugyanis az sajnos az all-inclusive-osoknak ingyen van, ezért mindig fullon van. Tehát, hogyha arra szeretnétek menni, az viszonylag jó árban elérhető, és tényleg egy jó túrának tűnik. Azt nagyon hamar foglaljátok le előre. Az utolsó 3-4 napban szerettünk volna oda menni, hogy elmenni erre a túrára. De nem tudtuk megoldani, mert állandóan tele van minden napra, és azt mondják, hogy menjetek oda kezdés előtt egy picivel, és ha van lemondás, akkor lehet, hogy befértek. Ha ezt el szeretnéd kerülni, és szeretnél elmenni egy ilyen sunset fishingre, akkor érdemes minél előbb érkezést követően ezt is lefixálni, és akkor jó eséllyel megfelelő időben fognak tudni kimenni. A harmadik tipp, nem feltétlenül kell az all-inclusive. Abszolút jól látjuk, mert $65 lenne egy napra per fő az all-inclusive felár a teljes ellátáshoz képest, ami reggeli, ebéd, vacsorát jelent. Van néhány dolog, ami nincsen benne, nyilván a full-boardos, tehát a teljes ellátásos csomagban, ami az all-inclusive-ban benne van, például a Sunset Fishing túra is ilyen. De azzal együtt, hogy nincsenek benne a különböző bárokban az alkoholos italok, ami azt jelenti, hogy nem mindent ihatsz. Vannak olyan koktélok, meg olyan italok, amit ihatsz, és benne van az all-inclusive-ban, de nem mindent. Üdítőt igen, vizet igen, de nem mindent.
Tehát azzal együtt nekünk nem érte meg upgrade-elni all-inclusive-ra, mert ez a $65 $230 egy napra, hát annyit nincs az Isten, hogy elígyunk. Még ha minden nap megiszunk ebédre valamit, egy sört, vagy egy pohár bor, vacsorára szintén egy pohár bor mind a ketten, utána vacsora után esetleg kiülünk a bárba, a tengerpartra, megiszunk egy-két pohár bort, még azzal se vagyunk sehol, és ezt nem minden nap tesszük meg. Úgyhogy abszolút nem éri meg az all-inclusive. Ha nem vagytok ebben biztosak, akkor ne foglaljatok előre, ne fizessetek ki előre all-inclusive-ot, foglaljatok sima reggelit, vagy reggeli vacsorát, halfboardot, és utána itt helyszínen upgrade-elni tudjátok, ha úgy érzitek, hogy egyébként ez nektek nem elegendő, és szükségetek lenne arra plusz ebédre, vagy plusz alkoholos italokra, ami alapból nincsen benne az alacsonyabb csomagban. De előre kifizetni az all-inclusive-ot, én azt nem javaslom. Próbáljátok meg nélküle, mi abszolút jól el vagyunk vele. Reggeli, ebéd, vacsora, még az ebéd is kérdéses, mert nem biztos, hogy tudsz, mondjuk 10-ig van reggeli, ebéd 2-ig, nem biztos, hogy túlságosan éhes leszel ebédidőben. A vacsora az 7-ig van, az abszolút jó időpont, és nagyon jó kaják vannak, úgyhogy a reggeli vacsora, ugye a reggeli ebéd vacsora bőven elég all-inclusive-ot én nem ajánlom, de ahogy mondtam, próbáljátok meg egy alacsonyabb csomaggal indítani, és utána helyszínen maximum upgrade-elni all-inclusive-ra, ha úgy érzitek, hogy ez nektek megéri. Következő tipp, hogy a fogyasztásokat érdemes bizonyos időközönként pár naponta kifizetni. Egyrészt akkor még emlékszel nagyjából mindenre, másrészt pedig nem lesz problémád a bankkártyádra beállított napi limittel. Ezért egyébként érdemes is több kártyával készülni, hogy az egyik valamiért nem működik, vagy tényleg a napi limit nem elegendő, és nincs időd, hogy nem tudod megoldani, hogy innen módosítsd, akkor hasznos tud lenni még egy kártya. Még elcsípjük a naplementét! Oda nézzetek, milyen komoly naplementénk van. Következő tipp, illetve javaslat, hogy hozzatok magatokkal tengerjáró cipőt. Bár a fotókon úgy tűnik, hogy nagyon pihe-puha homok borítja az egész szigetet. Ez nagyjából így is van, de a strandokon azért sok helyen kimossa a tenger ezeket az elhalt, kemény korál darabokat, amik azért vágják a lábad. Vannak olyan részei a szigetnek, ahol nem ilyen a homok, de azért nagyon sok helyen találkozhatsz vele, és ha úgy sétálgatnál csak a parton, vagy bemennél a vízbe, azért könnyen megvágja a lábadat ez a kemény koráldarab. Úgyhogy mindenféleképpen hozzatok tengerjáró cipőt, ha nem hoztok, itt is tudtok venni, de valószínűleg drágább, mint hogyha otthonról hozod magaddal. Nem foglal sok helyet a táskába, úgyhogy érdemes bedobni ezt is a bőröndbe. A következő tipp pedig az, hogy nem feltétlenül kell tengerparti villát kibérelni, vagy a medencés villát. Nekünk egy sima Sun villánk van, ami gyakorlatilag egy sorral beljebb van a tengerparti bungalóktól, vagy tengerparti villáktól, és azt kell, hogy mondjam, hogy ugyanolyan jó. Nyilván nem az van, hogy kinézel és ott látod a tengerpartot, viszont sokkal nyugodtabb, mert nem mindenki az ablakod előtt járkál el, és a tengerpartra körülbelül 10 másodperc alatt érsz le így is. Átmész a kis úton, az ajtóddal szemben, és ott van lent a tengerpart, úgyhogy felesleges ezért plusz pénzt kiadni,
De itt is, ahogy az All Inclusive-nál is, érdemes úgy intézni, lefoglalsz egy sima Sunvillát olcsó áron, és utána, ha idejössz és azt mondod, hogy ez nem tetszik neked, akkor még mindig upgrade-elhetsz bármilyen szabad másik villára. Szerintem így sokkal jobb, mint hogyha előre kifizeted mindenre a nagyon drágát, és utána rájössz, hogy nem is biztos, hogy van értelme. Tehát mi is próbálkoztunk azzal, hogy upgrade-elni esetleg a Sunvillát, kértem be árakat, de rájöttünk, hogy nem éri meg. Teljesen felesleges. Tök jó helyen vagyunk, tényleg 3 másodperc alatt lenn vagy a beachen így is. Tökre felesleges azért több pénzt kiadni, ráadásul a legtöbb tengerparti villa az felújítás előtt áll. Sokkal régebbi a berendezés, az egész fürdőszoba, minden sokkal régebbi, mint ezekben a Sunvillákban, amiket már felújítottak nem olyan rég. Most egyébként elkezdték itt a tengerparti villákat felújítani, mert látjuk az építkezést, meg lehet hallani a hangokat, úgyhogy valószínűleg jók lesznek azok is, de nem biztos, hogy megéri a felárat. Tehát annyira nagyon közel nincs a tengerparthoz, nyilván egy ilyen 20-30, attól függ, hogy hol helyezkedik el a szigeten ez a villa, legalább 20-30 méterre vagy a parttól. Lehet, hogy pálmafák is vannak előtte, és úgyse biztos, hogy látni fogod magát a tengerpartot. Annyi előnye van talán ezeknek, hogy jár hozzá mindegyikhez 2 darab napozóágy, ami a Sunvillához nem jár, viszont lent a tengerparton vannak olyan ágyak, amik nem tartoznak semmilyen bungalóhoz, és a Sunvilla bérlők használhatják, úgyhogy ezt is simán fogsz találni. De egyébként mi simán Törőközön el voltunk, tényleg feljebb a parttól, a homokon, de nem kerül be ez a kemény koráldarab, vagy egy koráltörmelék, bordalék, amit a tenger kimos magából, úgyhogy abszolút jól lehet Törőközővel is pihenni a parton, úgyhogy nem feltétlenül kell a nyugágy, de mondom, a Sunvillákhoz is van nyugágy, tehát azt is tudsz találni itt a parton. Már itt vagyunk több mint egy hete, azt kell, hogy mondjam, hogy a legjobb tengerpart, a legjobb strand az egész szigeten, ez a vízisportos központ körül elhelyezkedő, a hátam mögött látható tengerpart. Itt a legcsendesebb a víz, itt fúj legkevésbé a szél, itt a legpuhább a homok, és itt van a legkevesebb ember. Ráadásul tele van pálmafával a part, a pálmafák alá be tudtok feküdni Törőközővel, 3 lépés is benne vagy a vízbe, úgyhogy szenzációsan tiszta is a víz, meg viszonylag kevesen is vannak. Van egy beach bar itt ennek a kis félszigetnek a közepén, ami 1 perc séta innen, ahol a strand van, úgyhogy érdemes erre a részre jönni strandolni. Mi sokáig nem jöttünk ide, mert hogy közel volt a Sunvillához, amit béreltünk a part, tehát csak simán lesétáltunk és inkább oda jártunk. De mostanában inkább biciklire pattantunk az utóbbi 1-2 napban, és eltekertünk ide. Egyrészt ez a homokpad, ez a homok dűne, ami itt van mögöttünk, ez szenzációs. Itt lehet drónozni egyébként, meg azon a hídon, ami a kikötőbe vezet. Ez a 2 hely, ahol hivatalosan engedik. Nem hivatalosan egyébként láttam rengeteg helyen drónozni embereket, úgyhogy ez is olyan szabály, amit nem mindenki tart be, és nem is nagyon követik egyébként a helyiek.